Súlyos koponyasérülést szenvedett Kisernő nyugállományú rendőrtábornok. Vérző fejjel, cipő és zokni nélkül részegen találtak meg egy busz megállóban tegnap éjszaka. A Honvéd kórházba vitték, orvosai nem nyilatkoznak, de lap információk szerint állapota életveszélyes és mesterségesen altatják. Kisernő ittas vezetés és a hatóság félrevezetése miatt indult büntetőpere a múlt héten kezdődött. 2007-ben ugyanis részegen több parkolóautónak ment, majd azt mondta, hogy nem ő volt, hanem a hasonmása. Egy 12. kerületi buszmegállóban talált rá Kisernő nyugalmazott dandártábornokra egy járókelő éjszaka, ő értesítette a rendőröket. A Népszabadság online szerint a tábornokon nem volt se cipő, se zokni, részeg volt és a földön aludt. A rendőrök miután kimentek a buszmegállóhoz, hívták a mentőket, akik a Honvéd kórházba vitték. A rendőrség nem akart nyilatkozni, azt mondták, nyugalmazott tábornokról van szó, aki már nem az állomány tagja. A mentők is a kórház sem beszélt az ügyről. Üdvösnek érzi magát. Kisernő a bíróságon múlt pénteken. Éppen most kezdődött a büntetőpere. Az ügyészek szerint 2007-ben, amikor még 13. kerületi rendőrkapitány volt, ittasan vezetett és nekihajtott több parkolóautónak. Később azt próbálta elhitetni a hatósággal, hogy ez nem ő volt, hanem egy hasonmása, aki ellopta a kocsiját. Az ügyész a vádiratban idézett egy lehallgatott telefonbeszélgetést, a baleset hajnalán hívott Kisernő egy rendőralezredest, aki egyébként a másodrendű vádlott az ügyben, ebből a beszélgetésből idézett az ügyész. Azt is közölte, hogy nem tudott letolatni a másik kocsiról. Tóth akkor azt tanácsolt az elsőrendű vádlottnak, hogy balra a helyszínről. Erre az elsőrendű vádlott azt válaszolta, hova a picsába balra jön meg. Tovább a felvetette, hogy valakinek be kellene szólnia, hogy jöjjön a helyszínre. Kisernőt már idén februárban is elfogták ittas vezetésért, 3 órán belül 2-szer. Először csak a jogosítványát vették el a rendőrök, de Kisernő ezután is autóba szállt ittasan. Másodszor már a slusszkulcsát is elvették a rendőrök. A nyugalmazott dandártábornok korábban azzal hívta fel magára a figyelmet, hogy 1998-ban levizelte a rendőrség Teve utcai épületét. Ezt később azzal magyarázta, hogy vízhajtó menedzser tablettát szed, ezért nem tudta visszatartani. A telefonvonal túlsó végén Szél József, a Független Rendőr Szakszervezet elnöke. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Elnök úr, a 0.hu azzal a címmel közölt írást Kisernő újabb botrányával kapcsolatban, atomrészek tábornok az út szélén. Azt árulja el, hogy a rendőrségre milyen fényt vett Kisernő folyamatos botránya? Hát inkább azzal kezdeném, hogy mint embert végtelenül sajnálom, hogy ilyen helyzetbe került, és nyilván azt szeretném, aminél előfelépülne. Maguk a történések, amelyek a Kisernő dandártábornok körül az elmúlt időszakban jellemzően előfordulnak, hát nyilvánvalóan, hogy a rendőrség tekintélyének maximálisan ártanak, bár azért hozzáteszem, hogy ha ezt egy körzeti megbízott nyugállományú rendőrőrmester követi el, akkor valószínű, hogy ilyen hírértékkel ezek az események nem bírtak volna. Beszélnek egyébként a kollégák Kisernő folyamatos botrányairól? Tehát ez ügy a rendőrségen belül? Természetesen téma ez, de azért oly nagy mértékben, hogy rendszeresen ezzel foglalkoznánk, hogy most Kisernővel ismét történt valami, azért korán sem így van. Tőle valahogy ezek a történések már elnézést a kifejezésért megszokottá váltak. Nyilván sajnáljuk, és az állomány nyilván az ő tevékenységének a megítélésében általában elmarasztaló véleménnyel van, de nem napi téma Kisernő dandártábornok maga. Ezek szerint elnök úr, a rendőrség állományában nem is hiszik el Kisernő állításait. Most ugye a több autó összetörésére gondolunk, vagy gondolok, amikor ugye azt állítja a bírósági eljárás során, hogy nem is ő vezette mondjuk részegen ezt az autót, hanem az egyik alter egója. Nézze, a magyar jogrend szerint él az áltatlanság vélelme a jogerős bírósági ítéletig. Tehát addig mindenki azt mond, amit akar, addig azt kell elfogadni tőle vagy bárki mástól, amit mondani fog. Nyilvánvaló más kérdés az, hogy ezt akár az állampolgár, akár a rendőr kollega miként ítéli meg és miként hiszi el. Túl sok probléma merült föl a dandártábornok úr körül az elmúlt néhány évben ahhoz, hogy
kételkedéssel fogadja az ember az által elmondottakat. Elnök úr, egyébként Kis Ernőnél ez a fajta, hát nevezzük ezt idézőjelbe téve mondjuk mélyrepülésnek, de mikor kezdődött el, vagy hogyan kezdődött el? Például a rendőrségi szakemberek, a kollégák ezt látták? Erre én nem vagyok illetékes megválaszolni a kérdést, azért, mert nem voltam közvetlen kollégája a dandártábornok úrnak. Tehát én úgy gondolom, hogy mint hosszú évtizedekig gyakorló rendőri vezető, hogy lehetetlen az, hogy a közvetlen kollégák ne érzékeljék ezeket a problémákat, hogyha egy személynél felmerülnek. Tehát azt hiszem és vallom, hogy a környezetének ezt érzékelnie kellett. Elnök úr, köszönöm szépen, hogy a rendelkezésünkre állt. Természetesen mi is innen a stúdióban jobbulást kívánunk Kis Ernőnek. Köszönöm még egyszer. Én is köszönöm szépen.